Sziasztok srácok! Szóval egy kis újabb videóban, ebben a videóban egy bobozás lesz, volt. Meg így ezért megnézzük a polcát, hogy milyen. Ebben a videóban itt van velem Bence. Szia Bence! Hello! Ügyetlen a telefonba. Mi rendesen látok, és ez így nem lesz jó. Srácok, figyelj! Megpróbáljuk a lehetetlent. Ráállítom a telefont, és beszívtam. Tudok gázolni minden lábbal, stabilizálni. Hát fullos. Nem fogom ejteni ezt a szart. Nem baj, úgy fogom, mint az életem. Ahogy barátom mondaná. Gyerekek, az autofókuszt lezártam, na mindegy. Srácok, a polcai bób madafaka. Adom neki egyet. No, ez jó lesz. Ziti, erre mennyit adnál erre? 10 per 10. Én 10 per 7-et, mert szétszette a kezem. Hát ez túl jó. Én menjünk. Ha letessünk majd kacsát. És söpelj be nekem. Nekem is. Kacsának a fejéhez dobjad. Ilyen vicces lenne már. Etessünk kacsát! Jó van, ezt nem kell még budapesti lakóknak is tudni. Kacsa! Na, nézzük, Bence, hogy snipe-olja el a kacsát. Hát ügyesek vagytok amúgy. Nem köszönöm. Egyet eldobok. Bence, te már ettél ilyet? Én? Hát a kacsa le se fossa. Dob fejbe. Fejbe, hát mi ez a kacsa válogatás? Öcsi, hát ez Családbarát tartalmat készíteni. Kacsa! Egyél! Hogy ne bukik. Hát ez hülye. Ilyen! Viszont egy közeli. Lesz-e? Te hülye vagy? De miért dobod hozzá a szegényhez? Hát hülye vagy? Ez neked hogy esik? majdnem azt mondtam a vízé. Ha fejedhez csapnék egy ekkora cipót, te mi a szart csinálnál, hülye? Semmit. Röhögnék. Igen? Akkor majd ez egy következő YouTube videó lesz. Én röhögnék, ugye rám dobnál egy cipót. Ez a legjobb kacsa. Elbírsz a hátadon? Rádugrok. Ez annyira barátságos. Meg is eszi. Nem hagyja. Szia, tessék. Ja. Nézd kacsa, tessék. Jó, mondjuk ő Ott van a többi friend. De így lesüllyed, csak dobni kell, mi Martin. Elég kell dobni, elég. De ne így, mert így lesüllyed hamar. Okos. Ott jön a többi gőzölgő kacsa. Egyél te, kis butus. Ez fé. Hoppá, mi ez? Egyél már! Hát ne csak pazarolod az ételt. Elmennek a kaján. Szétfújta a hajam a felvonó. Mármint, hogy a bob. Figyelj, ott van a harcsa. Annyi a halál. Jó, nem vagyok halász, hagyjatok már engem. Szerintem a más fog mondani egy kis köcsök. Úgy elkapnálak te. Ja, ez nem kacsa eledél, ez kajakmadár eledél. Mint hogy igazi. Fújt a szél, és már valami szétcsesződött tőle, meg a felvonó, vagy minden a felvonó Bobtól.
Meg vannak itt ilyen marha nagy kacsák. Mindjárt megnézitek, figyelj. Egy új kamerával, egy kamerával később. Bence, mit gondolsz? Hát ez nagyon jó. Ez hülye. Nézzétek! Mint egy fogyatékos. Na, haladjunk. Na menjetek, mi megyünk majd. Tudom hol a kocsi. De én még etetem őket! Na, akkor bedoblak téged a harcán. Már. Figyelj! Mert nem érek rá, figyeld! És senki nem vette meg. Így legalább már a harcsa fog kajálni, nem a kacsákat fogja felzabálni, hanem most újítják, hogy befejezték, mert nem tudom mi van. De amúgy tök szépen néz ki. Tudom, hogy gőzölög a víz. Szóval feljöttem egy ilyen tök magas helyre, ahol azt hittem, hogy majd jó vágóképeket fog csinálni. Csak itt van ez a nagy faág, úgyhogy a terve offos. Viszont most lejönni is innen ugyanolyan szar, mint feljönni. Srácok, most értékelni fogjuk azt a csúcsot. Ezt a csúcsot fogjuk most értékelni, srácok. Ez nagy lesz, gyerekek, ez nagy lesz. Ezen a csúszán nem is tudom hány évesen csúsztam utoljára, úgyhogy most meglátjuk, milyen lesz. Na, értékeljük. Kitöri a bokámat, hallod? Mi a túrót csinálsz te oda bent? Felmászok! Hát mi? Hát megyünk haza Beam Engine Drive-ozni. Lehet, hogy onnan is láthatok egy ilyen törős, zúzós videót. Arra is ugye lájkot kell nyomni, srácok. Az a lényeg, hogy csinálunk egy Beam Engine-es autótörős lehet, hogy live-ot, de azt már csak a duodinamikára. Ja, csekkoljátok le a duodinamika VOD csatornát és a duodinamika Twitch csatornát. Azt én csinálom meg unokatestvérem. De elég jó csatorna, úgyhogy lehet arra is nyomni egy lájkot, meg egy feliratkozást. Szóval ja, megyünk haza. Ez is egy ilyen shortcut videószerűség volt, nem volt több mint 10 perc szerintem, de a megvágott tartalom az lehet, hogy 2 perc lesz. Úgyhogy ennyi. Na, ennyi volt. Csomé!